őket, Lina. Jaj, de szörnyen félelmetesek. Lejártam a lábamat miattuk, úgyhogy nem most kezdj el hisztizni, jó? Inkább a tervünkkel foglalkozz. Halihó! Kellemes napot az uraknak! Engedelmetekkel Lili vagyok, a vándorfejvadász. Én pedig a társa. És egy távoli országból jöttünk, hogy csatlakozzunk a híres sárkányfejű harcosokhoz, akiknek olyan veszedelmes írjuk van, hogy csak na! Még ajándékot is hoztunk nektek, látjátok? Egy igazi hercegnőt. Jaj, nekem segítség! Lina, láttál te már valaha ilyen muszklis fickókat? Nem, de úgy ellátnám a bajukat, csak nem lehet! Jaj, nekem! De figyelj csak, Lina, biztos, hogy jó lesz ez a terv. Nem tudom, de bejutottunk, ami kezdetnek semmiképpen sem rossz. Már csak mielőbb meg kell tudnunk, itt van-e az az ostoba kézirat, aztán csinálni egy jó kis rumlit és Améliával együtt eliszkolni innen. És persze a kézirattal, ugye? Amit a nagy rumli közben fogunk elorozni. Úgy van. És csoda, hogy ilyen simán megértetted a tervünket. Csak nyugodtan. Anyám! Ez sem egy csenevész ember. Gyerünk már! Ne húzd az időt! Kérdezz rá arra a buta kéziratra! Szépen mégis mit mondjak? Láttad? Ez is azt a muszklizós dolgot csinálja! Majd állok én neki mindjárt! Nem szabad, ez tényleg, Lina! Igazán molkás emberkék. Gyertek csak, ne féljetek. Aki Seirun hercegnőjét hozza elém, annak itt nincs mitől tartania. Sőt, még komoly jutalomban is részesül akarata szerint. Halljam hát, kincseket vagy pénzt szeretnétek cserébe? Hát, mi igazából csak kérdeznénk valamit, aztán nem is fecsérelnénk a drága idődet. Az érdekelne, nincsen meg neked véletlenül a kék biblia kézirata? A kézirat? Ha nektek arra van szükségetek, hát vigyétek. Csak előbb jussatok el hozzá. Az a gyanúm, hogy a tervünk csak eddig működött. Nagyon úgy fest. De jön a nyílt sisakos harc! Ahogy mondod, éreztem én, hogy előbb-utóbb valaki keresni fogja az írást, és az nem éli túl! Most légy ügyes! Hát akkor rajta! Remélem, hogy Lina terve sikerül. Különben nem tudom, mit csinálok. De igen? Fákja! Mi történik? Mi ez? Hogy a mentővel lehet valaki ilyen erős? Az a fickó erről nekem egy szó sem szól, nincs sem vagyok! Ne, állj meg! Intézd el ezeket! Nyugi! Na srácok, akkor vége a gyereknapnak. Fénykard! Hát elkezdődött. Bár csak tudnám, hol rontottuk el. Szerintem a tervünk szinte tökéletes volt. De csak szinte. Mi? Az enyém viszont tényleg tökéletesnek bizonyult. A tiéd? Mi? Egy pillanat. Egyáltalán hogy jutottál te ide be? Nagyon egyszerűen. A főnök kapott tőlem egy fülest, hogy valaki el akarja lopni a kéziratot. Mi? Tőled? Ne sokat pihenj. Már nagyon közel járunk a célhoz. Öszer, ördög és pokol! Ez a leányzó szavamra a sátán szolgája! A kéziratra fáj a fogad? Hát lesheted, hogy mikor kapod meg tőlem. Látod? Ha az ember menekül, mindig a legértékesebb holmiait akarja magával vinni. Vagyis azért csináltad ezt a felhajtást, hogy a főnök elvezessen téged a kézirathoz? Minket meg egyszerűen csalinak használtál. Csalinak? Igen, olyasminek.
De aki a barátját át tudja verni, az ellenségét még könnyebben. Ne, békén hagynál! Nyugi, úgyis mennünk kell. Most már parancsolgatsz is nekem? Ne aggódj, a lapjával volt. Mégsem, mert ez a kard kétélű. Ahó, Zell! Na végre megvan a hőn áhított papírfesznid, mi? Eljátszottad, hogy egyedül vagy, de csak a mi segítségünkkel tudtál bejutni, ugye? Nem vitatkozom, de tudod, hogy nem kértem semmit. Senkitől. Várj már! Zell! Ajaj, ez rosszul alakul. Ezek után már nincs értelme veletek maradnom, Lina. Még ha szeretnék is. Azért köszönök mindent. Megint te? Kérlek, bocsáss meg, de előbb nekem kell megnéznem a kéziratot. Átkozott! Nyavajás! Azonnal add vissza azt nekem! Megkapod, ne félj! Ha ez olyasmi, ami számomra haszontalan. Tüzes nyila! Hát ez meg mi? Hogy te milyen türelmetlen vagy. Xenos, nem feled, megígérted neki, hogy elolvashatja, ami neki kell, és különben is gyere le onnan! Ne fáradj! Lehozom én onnan. Várj! Várj! Ellen! Ne! Szél! Ördögbe! Téged ennyire nem érdekel senki? Nem, amíg ez nálam van. Mi ez? Ez annyit jelent, barátom, hogy nem az eredeti kézirat volt. Így aztán, mert számomra nem volt hasznos, vettem a bátorságot és megsemmisítettem a lapjait. Hogy tehetted? Ne hergedd magad! A neked értékes írások sem szerepeltek rajtuk. Megnézted? Megnézted. És mégis miért higgyek neked? Nem kell, ha nem akarsz. De a lényegen ez már mit sem változtat, barátom. Most pedig megyek az utamra, de még biztosan találkozunk. Azt mondd meg, hogy mi az, amit te ténylegesen keresel? Az megint csak titok. Hogy tehettétek ezt velem, mi? Hogy lehetett így otthagyni engem? Megint az az érzésem, hogy nehéz idők jönnek rá. Viccesz? Mi lehet annál rosszabb, hogy engem csalinak használ valaki? Engem azért érdekelne, ki volt valójában ez a fickó, de inkább az izgat, hogyan sikerült Zelgárisnak egyedül megtalálni a titkos kincstárat. Hagyjuk. Ugyan, nem volt nehéz dolga, nyilván előre látta magában, ahogy szokta. Mondjuk eléggé eldugott helyen volt, szóval... Hát ez olyan, hogy mondjam nektek? Na, halljuk, ne kertelj itt! Hát tudod, ez amolyan... Ez titok! Magyar hangok: Szabó Gertrúd, Pálmai Szabolcs, Bogdányi Titanilla, Rosta Sándor, Juhász György, Vári Attila. Magyar szöveg: Kis Barnabás. Hangmérnök: Hidvégi Csaba. Vágó: Arapovics Zoltán. Gyártásvezető: Boskó Andrea. Szinkronrendező: Ulman Gábor. Producer: Kovács Zsolt. A szinkront az RTL Klub megbízásából a Synchron Systems készítette.